Látszik, olvassuk el a színeket. Piros, piros lapocska, zöld, zöld lapocska, piros doboz, fogd meg a piros doboz, nagyszerű. Jó, tegyük le. Zöld doboz, zöld, zöld doboz. Tegyünk bele kockákat. Anna, zöld, tedd a zöldbe. Nagyon ügyes vagy, nagyon ügyes vagy. Anna, piros, tedd a pirosba. Piros, piros, tedd a pirosba. Piros dobozba, hopp, piros dobozba. Nagyon ügyes, nagyon ügyes. Zöld, tedd a zöld dobozba. Tedd a zöld dobozba. Oda a zöldbe, nagyon jó, nagyon ügyes Anna. Piros, tedd a piros dobozba. Piros. Ez az. Piros dobozba tesszük. Piros. Na, kérek egy pirosat. Kérek egy pirosat. Itt a kezembe. Tedd a kezembe. Köszönöm szépen. Ügyes vagy. Anna, kérek egy zöldet. Anna, egy zöldet. Kérek egy zöldépítőt. Egy zöldet. Zöldet a zöld dobozból. Anna, Anna, kérek egy zöldet. Ide a kezembe. Nagyszerű. Anna, kérek egy pirosat. Tedd a kezembe. Tedd a kezembe a pirosat. A piros építőt. Tedd a kezembe. Kérek egy pirosat. Egy pirosat. Vegyél ki egy pirosat. Tedd a kezembe. Ez az. Kérek egy zöldet. Egy zöldet. Az lesz. Tedd a kezembe. A kezembe. Ez a Harang utca 3 alatt megnyitott a kutyatár. Síppal, dobbal megnyitotta kutyafülű aladár. Hol szokott bejönni Döme? Nézzük az ajtót. Hallod? Fognak az a... Hallod? Ugad Döme! Ugad Döme! Gyere be Döme, gyere, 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 intsünk neki, gyere Döme! Gyere Döme! Hol jön be Döme? Szia Döme! Szia Döme! Helyte! Szia Döme! Szia Döme! Szia! Simítjuk finoman. Köszöntsük Dömét verssel! Ezt szoktuk mondani neki? Én egy kis kutya vagyok, minden reggel ugatok. Sejmes a szőröm, nedves az orrom, ha megsimogatsz, már nem is morgom. Már nem morgom. Döme kutya olyan ügyes, hogy ki tud választani egy jelet. Aki felismeri a jelét, az rátapasztja a Dömére. Egyet válasz a halacska. Ki a halacska? Ki a halacska? Ki van? Vannuska, halacska. Fogd meg a kis kezeddel. Fogd meg. Azaz. Na, hol a hely? Hol a hely? Itt fordul? Ide. És oda rakjuk. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Jól vagy. Akinek a képét kiválasztja Döme, az a gyerek fogja sétáltatni. Kivel szeretne sétálni Döme? Ki ez a gyerek? Kit választott Döme? Téged, Nézd már, igen. kit választott? Nézd oda. Zsuzsikát. Kit választott Döme? Zsuzsikát választott Zsuzsikát. Igen. Gyere, sétáljunk egyet Dömével mi is. Jaj, de jó. Jaj, de boldog Zsuzsi. Nagyon Boldog. Nézzük, milyen ügyesen tudja sétáltatni. Zsuzsika is. Döme kutya sétál, füle farka szék áll. Tapsoljuk. Döme kutya sétál, füle farka szék áll. Jól van, jó. Nagyon ügyes vagy. Keressük meg a kis katica jeledet, és vegyük le. Vegyük le. Ügyes. Úgy. Ügyes voltál, Zsuzsika. Igen. Nagyon ügyes voltál. Hol állsz Dömének? És most játszunk egy bujócskát.
Mi megfordulunk, jó, hátra ülünk. Anna nagyon ügyes, már fordul is. Megfordulunk, hogy ne lássuk, hogy Döme hova bújik el. Gyere Anna, állj fel. Jó, megfordulunk. Jó. Lépjük át ezt a padot. Ez az. Nagyszerű, lecsücsenünk, és Döme kutya elbújik valahova. Nem lesekszünk. Döme, hogyha elbújtál Döme, akkor ugass nekünk, és majd megkeressünk. Hallgassuk csak. Gyertek, keressük meg, ugad Döme valahol, azt mondja, hogy elbújtam, megkereshettek. Nézzük meg, hogy hol van. Hol van? Ugadhat még Döme, hogyha szeretné nekünk segíteni. Hol vagy Döme? Hol vagy Döme? Anna már meg is találtam! Gyere, ugrál, Döme! Anna meg is találtam! Ugassuk meg Dömét! Köszönjük meg Dömének, hogy elbújt nekünk! Fogjuk meg egymás kezét. Táncolunk egyet. Jaj, és Döme mutatja nekünk. Amit Döme mutat, azt majd mi utánozzuk. Igen. Akkor énekeljünk. Táncolunk diridon, körbe-körbe, mint a kerge. Táncolunk diridon, a vinyoni fahidon. Döme kutya így tesz, így, minden gyerek így tesz, így. Táncolunk diridon, körbe-körbe, mint a kerge. Táncolunk diridon, a vinyoni fahidon. Jó, megsegítod? Ez a kutyusnak való csücslet. Elköszön. Ügyes voltál, Döme. Igen. Tessék, ügyes voltál, Döme. A kutyus keksze, ez a kutyusé. Anyucika is ad neki kekszet, Döme kekszet. Tessék, Döme, ügyes voltál. Jaj, de jó, hogy most napni Döme. Manduska is ad neki. Ó, de finom ez a Döme keksz. Sziasztok! Szia! Szia, Döme! Forduljunk Döme után. Elment Döme! Rajta felállni, iskolás gyerekek. Hopp! Álljuk fel. Gyere! Ügyes! Dobjuk előre a kezeket. Fel a magasba, aztán le, csípőre téve végezd be. Hajtsd a derekad oldalra, először jobbra, majd balra, fejjel, előre, meg hátra, állj egyenesen, mint a pálca, karforgással együtt járj, tapsolj egyet, kis fajtás, 1, 2, 3, 4, lélegzetet vég, rajta fajtás, egyben járás, utána a terpezárás. Álljunk terpezbe, és látom, úgy, nagyon ügyes, oldalsó középtartás, repülnek a madarak, csattog a szárnyuk, repülnek a madarak, csattog a szárnyuk. Csípőn a kezünk, csípőn. Dél meg dörmög a medve, nincsen neki jó kedve. Alhatnám, mert hideg van, a jó meleg barlangban. Nagyon ügyes. Ki szeretne medve lenni? Nyújtsa fel a kezét, aki medve szeretne lenni, de már ide is jössz, jó? Segítesz neki? Jó, akkor ti lesztek elő, mi meg mögétek állunk, jó? Jó, mögétek állunk. Fogjuk meg egymás derekát. Jó, te vagy elő. Jó, és induljunk. Jön a tavasz, megy a tél, barna medve üldögél. Kibújás vagy bebújás? Ez a gondom óriás. Anna lesz a kis medve, bebújik a barlangba. Búj, búj, medve, gyere ki a gyepre,
Aki jöttél szép csendesen, hogy a vadász meg ne lessen. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Aki jöttél szép csendesen, hogy a vadász meg ne lessen. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Nagyon ügyes voltál, gyere hát a kapuhoz is. Gyere, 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 gyere. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Ha kijöttél szép csendesen, hogy a vadász meg ne lessen. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Nagyon ügyes vagy, Anna, mert a te bújik a barlangba. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Ha kijöttél szép csendesen, hogy a vadász meg ne lessen. Bújj, bújj, medve, gyere ki a gyebre. Gyere, Anna, gyere a kapu alatt is bújjál. Bújj, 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 medve, gyere ki a gyebre. Ha kijöttél szép csendesen, hogy a vadász meg ne lessen. Fáradtunk, üljünk le. Csücs, csücs, csücs. Ez az, nagyszerű. Brávo, nekem. Leila néni már megterített nektek az ebédhez. Ebéd előtt megyünk a fürdőszobába, Bilire, WC-re ülünk, és utána megmosunk. Gyertek, gyertek, gyerekek, kását főztem, egyetek. Addig bizony nem esztek, még nem tiszta a kezetek. Meg a tenyerem, attól félek, megteszek, ha ezzel eszem. De jól megmosom vízzel, szappannal, eltűnnek a bacillusok, nem lesz semmi baj. Pattanjunk el, menjünk kezet mosni. És előtte Bilire ülünk meg WC-re, ugye? Megnézzük, hogy a pellusban van-e valami. A pellusban van-e valami. Reméljük, nincsen semmi benne. Billibe meg a WC-be ülünk. Egyél, egyél délben, ettől nősz meg szépen. Jó étvágyat kívánunk az ebédhez mindenkinek. Level, nyúlva, levele, tojás, leves, levele. Tojás, leves, levele. Mi lesz a Nagyon ügyes. tojásleves. Tojásleves, Erika. Én nem kérem a leves. Na, Húnyt be szemed, nyisd visszát, tedd bele falaskát. Fogjad, elengedem. Elengedem. Leves, nyúlva, levele. Itt a leves, bevele. Igen. Na, még egy picit. Melyikből kérsz? Sőtészták sírkecóval, vagy májas krumplival? Melyikből kérsz? Ebből kijön. Sírkecó és csőtészta. És mi van hozzá, amit nagyon szeretsz? Mi van hozzá? Amit nagyon szeretsz. Húsi, és még azok mi? Mi van itt a tányérkán? Vegyél egyet belőle, légy szíves. Uborka. Tedd el nyugodtan. Tedd ide a tányérod szerint. Tedd oda. Úgy,